Tisztelt szülők, kedves gyerekek! Tanévzáróhoz érkeztünk. A hajó mindig nagyobb biztonságban van a kikötőben, de a hajókat nem ezért építik. A hajó útját, az ember életét tervezzük. Így van jól, így van értelme. Ám néha más szelek fújnak, mint azt gondoltuk, terveztük. Ez vajon megnehezíti a dolgunkat? Igen, minden bizonnyal. Nehezebb. Újra kell tervezni, alkalmazkodni kell. De ez ad lehetőséget új, addig nem is álmodott értékek teremtésére, a fejlődésre. Így történt ez most is. Elterveztük iskolánk 115. tanévét, és a tervezett út kétharmadánál más szelek fordultak elénk. Hála kollégáimnak, a kedves szülőknek és nektek gyerekek, ez az új szél nem akasztotta meg az útunkat. Az első pillanatban össze kellett szedjük minden bátorságunkat, de újra terveztünk és elindultunk ezen az úton. Az utat sikeresen végig dolgoztunk, eljutottunk oda, ahova terveztük, és közben új értékeket teremtettünk. Megerősödött bennünk a közösségi élet tisztelete, az önállóan végzett munka becsülete. Már bizton tudjuk, hogy együtt, szorgalommal és kitartással bármit elérhetünk. Tudnod kell, melyik kikötő felé tartasz, mielőtt be akarnád fogni a jó szelet, mely oda repít. Tudtuk, ismertük a célt, befogtuk a szelet, és megérkeztünk. Hálásan köszönjük a szülőknek, hogy ebben a nehéz időszakban támogatták gyermekeiket, és együttműködtek tanáraikkal. Köszönjük a gyerekeknek, hogy nyitottak voltak az újra, és szorgalmasan iparkodtak jól megoldani a helyzeteket. Köszönöm kollégáimnak a kitartó és fáradhatatlan munkájukat, mellyel ebben a nehéz helyzetben is mindent megtettek a rájuk, ránk bízott gyermekekért. Kicsi csokrom, tarka csokrom, úgy kötöm, hogy mosolyogjon, minden egy szál virágjakat szagjon rá anyámra, minden kejhe neki nyíljon, csillag üljön minden szíron, harmad cseppek fénylő gyöngye, mara mennyitőt köszöntse. Köszönöm szépen, Norbi, nagyon szépen elmondtad ezt a verset. Nézzük, kikre vagyunk ebben az évben különösen büszkék. A tanítónénik azt kérték, hogy az első és második év folyam minden tanulóját és anyukáját dicsérjen meg, mert nagyon szorgalmasan, szépen helytálltak ebben a nehéz időben, mindegyik gyermekre nagyon büszkék a tanítónénik. A harmadik A osztályban kis Tímea lett az osztály első. A harmadik B osztályban kis Domokos, de mindenképpen megemlítjük György Grétát, aki 3 éve töretlen szorgalommal és kitartással tanul, nagyon magas színvonalon. Kitűnő lett rajtuk kívül Majtán Noémi, Németh Barnabás, Sárváli László és Szász Kristóf. A negyedik A osztály elsője Hafrovics Máté, aki csendes, kitartó szorgalmával nagyon sokat fejlődött. Káldi Bernadettet, Szilvási Dániel, Kaszai Dorkát, Molnár Ádámot és Kovács Lázát példamutató szorgalmáért dicsérem meg. A negyedik B osztály osztály elsője Bene Ákos, aki kitűnő tanulmányi eredményével és példamutató magatartásával tiszteletet érdemel. Gódor Péter, Bolvári Attila, Kókai János Márk nagyon szép tanulmányi eredményeket értek el, és példamutató a magatartásuk, a szorgalmuk. Budai Zsombor pedig minden nehézsége, fájdalma ellenére mérhetetlenül sok kedvességgel örvendeztette meg az osztálytársait és tanítóit. Az ötödik A osztályból Kátai Jászmin, Sebestyén Fannit és Palotai Karolinát dicsérem meg kitűnő tanulmányi eredményükért, szorgalmukért, példamutató magatartásukért. Az ötödik B osztályban Szabó Róza lett az osztály első, nagyon nagy dicséretet érdemel, de 13-an vannak kitűnők, ez óriási nagy dolog. Méghozzá Berecki Emese, Kovács Lóránt, Ragács Réka,
Sereglei Liza, Sörös Zsanna, Szagykó Borbála, Végvári Gréta, Székű Veronika, Gódor Petra, Szepesi Anna, Franyó Máté és Tátrai Attila. Egész évben nagyon magas sportteljesítményt nyújtott, és ezért dicséretben részesítem Hamburger Olivért és Teplán Gergőt. Az osztály egy csapata országos versenyen 5. helyezést ért el a TV2 Nagy Vagy vetélkedőjén. A csapat tagjai Széki Veronika, Szabó Róza, Kozma Gréta, Hamburger Olivér, Ecseri Gábor, Szász Roland és Teplán Gergő. A 6. A-osztályban Kis Éva szorgalma és kitartása kimagasló. Szábúj Margaréta kiemelkedő tanulmányi eredménye és Hídvégi Mira nagyon komoly fejlődése dicséretet érdemel. A 6. B-osztályban Tarka Milla Karate Európa kupán 5. helyezett lett. 7. A-osztály osztályelsője Rafael Orsolya, kitűnő tanulók lettek Kátai Zita és Köncöl Tamás, valamint Sós Kábor. A 7. B-ből Hajman Helka lett az osztály első. Seregrei Borbála és Lehel Bíborka az isaszegi értéktár pályázaton 2. helyezést értek el egy, az iskolánkról szóló, nagyon szép kis filmmel. A 8. A-osztályban Hídvégi Dorka és Potornai Berta kitűnők lettek, de az egész osztály megérdemli a dicséretet, ugyanúgy, mint a bések, mert nagyon magas arányban az első jelentkezési helyre vették fel őket középiskolába. A 8. B-osztályból Barabás Rebeka és Balázs Lilla érdemel dicséretet kitűnő tanulmányi munkájáért és szorgalmáért, és Barázs Rebekát terjesztettük elő a polgármester úrnak az isaszegi kitüntetésért. Iskolánk 115. éve így módon ér véget. Mindenkinek boldog szünetet, jó pihenést kívánok!